Sziasztok! Megérkezett hozzám a THR V200-as telefonom, és ezt most kicsomagolom, megmutatom nektek. Egy elég egyszerű fehér dobozban érkezett, az alján a specifikációk, egyébként semmi különös. A Pandaville-től rendeltem. Az első küldésnél volt egy kis probléma a kínai postával, mert már nem szállítottak akkumulátort, ezért visszaküldték a boltba, majd utána német postával küldték nekem, azzal 2 hét alatt megérkezett. Van maga a készülék. Van rajta kijelzővédő fólia, annak ellenére, hogy a Pandaville honlapján azt írják, hogy nem adnak hozzá. Van rajta, viszonylag jól van felhelyezve, tehát ezzel nincs gond. Nézzük, mit kaptam még hozzá. Érte következő meglepetés, ugyanis küldtek hozzá még egy tartalék kijelzővédő fóliát, és egy sötét színű tokot is, ami elég érdekes, hiszen rá is kérdeztem náluk, hogy küldenek-e hozzá tokot, és azt mondták, hogy nem. Ennek ellenére itt van a csomagban. Hát van hozzá egy használati útmutató, angol nyelvű, egy kábel, amivel tölteni és PC-hez kapcsolni lehet, egy headset, 1500 mAh-órás töltőfej, egy akkumulátor, és én még 2 akkumulátorral kaptam, úgyhogy a készülékben is van egy. Jó, ezeket most félre teszem. Kapcsoljuk be. Na. Oké. Maga a készülékház egyébként meglepően jó minőségű. A hátulja egy kicsit új lenyomatosodik, de annyira nagyon nem vészes. A kijelző színei azok gyönyörűek, igazából a más képeken jobban látszik. Tényleg meglepően szépek. Az alsó gombok világítása valóban nagyon gyenge, a sötétben észlelhető, de ehhez nagyon könnyen hozzá lehet szokni. Elég gyorsnak tűnik a készülék. Betekintési szögét is én megfelelőnek találom. Fényerőt napon nem próbáltam, de itt bent jónak tűnik. Talán legfontosabb, hogy van benne magyar nyelvű menü. A 4.2.1-es Android van rajta. Nézzük a nyelveket. A Wi-Fi-je nekem megfelelőnek tűnik, itt vagyok ugyanolyan erősséget mutat, mint a korábbi
Sony Ericsson Xperia Ray készülékem. Van előre telepített Play áruház, kinek ez fontos. Egyébként Magyarországon elég jó támogatottsága van a telefonnak, több fórumon is foglalkoznak vele, és bármiben szívesen segítenek mindenkinek. Nézzünk még egy böngészőt. Nem tudok bele nagyítani. Kamera beállításokban. Kamera nem éppen a legjobb minőség, de alkalmi használatra akár megteszi. Hát ezek az első benyomásaim, most kaptam meg egy órája, majd most kezdem el belakni a telefont. Ha kérdésetek van esetleg, szívesen válaszolok rá. Sziasztok!